Amikor Mezei Máriáról beszélünk, akarva akaratlan meg kell említenünk a Vallomás töredékek című könyvét is, hisz abból ismerjük meg igazán az életét, színészetét és hitét. Azonban kevesen tudják, hogy ez a könyv 7 év küzdelem után jelent meg 1981-ben, és talán még kevesebben tudják, hogy szembe velünk Merétei Sándor református lelkipásztor közbenjárására. Merétei Sándor lelkipásztor, zsinati tanácsos, a Budakeszi Református Egyházközség templom építő lelkipásztora, Budakeszi város díszpolgára is volt, és mint mutattam meg, mondtam, ő is itt a temetőbe fekszik, akár mondhatni Mezei Mária szomszédságába. Tisztelt hölgyeim, kedves uraim, szeretett budakesziek, kedves gyerekek, mit üzenhet Mezei Mária a ma emberének, a ilyen sok fiatalnak? Ki is volt egyáltalán ez a Mezei Mária? Ismeritek ti egyáltalán? Én most pár szót, pár fogalmat szeretnék az ő munkásságából megismertetni magunkkal, veletek, mindannyiunkkal. Ezek a szavak: béke, igaz szó, szeretet, szerelem. És mindegyik fogalom nagyon nagy fontosságot játszott Mezei Mária életében. Kell, hogy az Úr áldja, védje, aki azt énekli, béke. Béke. Ez volt az utolsó szó, amely Mezei Mária ajkairól színpadon elhangzott. 1980-ban szavalt a Babits Mihály Zsoltár Gyermekhangra című versét, nagyon betegen. Mezei Mária átérte a háborút, a menekülést, a kitaszítottságot. Ma, amikor a szomszédunkban nagyon súlyos és szörnyű háború dúl, különösen fontos és aktualitása van ennek a pársornak. Azonban Mezei Mária nem csak játszott, de írt is. Vallomás töredékek című önéletrajzi írása 3 kiadásban 15 000 példányban jelent meg. Ebben írja: író nem vagyok, de ismerem és tisztelem az igaz szó erejét. Hazudni színpadon sem tudtam, írni csak az igazat tudtam, ha tudom. És amit a szeretetről és a szerelemről mesél nekünk a művésznő élete, az is talán figyelemre méltó és érdekes lehet. A Bujdosó lány című népszerű hanglemezének fő gondolata: minél hamarabb engedjük át magunkat a szeretetnek, annál hamarabb lejjük meg a harmóniánkat. És a szerelem: egyetlen dolog van, egyetlen remény van, egyetlen vágy és egyetlen csoda. Ez a csoda, ha van a szerelem. Ha van szerelem. Azt mondják, minden csoda 3 napig tart. De akkor az nem csoda, az nem szerelem. Az a csoda valami rettenetes, valami bennünk lappangó, és mégis fölöttünk, rajtunk kívül álló, erejű és lágy, pasztelkék és haragos tarajú zöld, tajtékzó és szelíd, minden érzést, szint és hangot egyesítő, megsemmisítő jelenség. Hát szépen ír a szerelemről, őt ez a hatalmas és mindent elöntő szenvedély Márai Sándor íróhoz fűzte, ami sajnos beteljesületlen maradt. Ugyanekkor egy másik elsöprő szerelmet elfogadott, amit iránta érzett egy nála 20 évvel fiatalabb fiú. Lelbak János 10 éves korában már szenvedélyesen szerette a színész legendát, Mezei Máriát, majd amikor végre már 18 éves lett, leszólította kedvenc színésznőjét a villamoson. Ezt követően 20 éven keresztül kísérte szerelmét mindenhová. Aztán 3 évnyi próbaházasság után végül örökül hűséget esküdtek egymásnak, és a férfi Mezei Mária halála után közel negyed századon keresztül, 2007-ben bekövetkezett haláláig hűségesen ápolta a színésznő emlékét. Sokan Budakeszin egyébként ismerik Lelbak Jánost és Mezei Máriát is, hiszen Budakeszin nem csak a szerepeiről, az írásairól ismerték Mezei Máriát, és emlékeznek rá, hanem mint emberre is, hiszen nagyon sokáig itt élt közöttünk, és sokan szerették is, és ismerték is. Mezei Mária számára a Budakeszi igazi otthont jelentett, menedéket a legnehezebb időkben is. Mezei Mária szeretett színházat álmodott ide, a Budakeszi erdő szélére. Mi itt talán budakesziek vagyunk azok, akik ezt az örökséget megvalósíthatjuk. A Mezei Mária iskola több évtizedes munkásságával állít emléket a színésznőnek, fiatalok nemzedékei nőttek és nőnek fel a kezük között, és válnak a színház a zene által teljesebb emberré.
A mi önkormányzatunk pedig a Mezei Mária Kulturális Egyesülettel együttműködve színházi produkciókkal élteti tovább a művésznő emlékét. Végezetül azt kívánom, tegyünk azért mindannyian, hogy Mezei Mária üzenetét megismertessük a világgal. Béke, igaz szó, szeretet és szerelem. Az idei Mezei Mária díjunkat, amit minden évben annak a művész embernek, palántának, felnőttnek, eddig csak diákok voltak, de innentől kezdve már lesznek felnőttek is, akik sokat tettek Mezei Mária szellemisége továbbvitelében a Mezei Mária Művészeti Iskoláért, vagy úgy budakeszi művészetéért. Az idei díjazottunk Mayer Lili. Lilit óvodáskora óta ismerem, és a Mezei Mária Művészeti Iskolában tanult Bogi nénitől kortárs jazzbalettet. A Verkli nevű diákszínjátszó csoportnak oszlopos tagja volt. A jelen pillanatban a Puli együttesnek az énekes szólistája, és még egy nagyon fontosat, majdnem elfelejtettem, hogy indiai táncot tanult Szanditól. Rajna Alexandrától. Tehát nagyon sokoldalú művész Lili, és már nagyon régóta foglalkozik művészettel, és akkor most akkor át is adjuk neki ezt a díjat, és Zitának a szót, aki kicsit beszél róla. Igen, mert megbeszéltük a Lacival, hogy én fogok a Liliről beszélni, de
aztán egy csomó mindent elmondott róla, de szerencsére nem mindent. Mert amikor felmerült a Lili neve, akkor az is felmerült, hogy ki beszéljen róla, és akkor jött az ötlet, hogy beszéljek én, és az volt az első reakcióm, hogy én, de hát én a testvére vagyok, hát akkor az milyen? De aztán a második reakcióm meg az volt, hogy hát ki más beszéljen róla, hát én egészen nem óvodáskorra óta ismerem, hanem az első naptól kezdve folyamatosan nagyon közelről láttam, hogy a Lili hogyan viszonyul a körülötte lévő világhoz. És igazából ezt szerettem volna mondani, mert hát szinte minden művészeti ágon, mert rajzoltál is, meg citerázott az Óbudai Népzeneiskolában, meg indiai tánc, de néptánc is. Azt hiszem az első néptánc csoportomba jártál te is egy pár évig, aztán utána továbbadtam nálam jobban értőknek ezt a tevékenységet, vagy néptáncoktatás. Na, de hogy rólad beszéljek. Szóval azt láttam, hogy a Lili bármibe kezd, mindenben valahogy így kibontakozik a tehetsége. És egyébként ez nem csak a művészetre igaz, mert amikor elkezdett angolt tanulni, akkor így került az anglisztikára is, és hogy Budakeszin, amikor benevezett egy versmondó versenyre, és azt is megnyerte, és akkor azt hallhatták is itt több ilyen helyi rendezvényen, azokat a verseket, amiket a Lili mondott. És akkor eszembe jutott egy híres kortárs pedagógusnak egy idézete, A.S. Neal, mondja, hogy a célunk a boldogság, hogy boldog gyerekeket neveljünk, de a boldogság az maga a kíváncsiság. És én igazából ezt láttam a Lilin, hogy annyira kíváncsi, hogy mindenbe, aminek neki kezd, minden nagyon érdekli. Úgyhogy ezt a kíváncsiságot kívánom, hogy tartsa meg még sokáig. És hát akkor átadnánk a díjat. És akkor hamarosan láthatjuk, hogy még a mai napig is, tehát ő fiatal felnőttje Budakeszinek, és most éppen az éneklésben van nagyon benne, meg a tai chiban, meg a kortárs irodalomban. No, hát akkor sok boldogságot! Once I lived a life of a millionaire, spent all my money I didn't care, took all my friends out for a good time, but bootleg liquor, champagne, wine. Then I began to fall so low, lost all my good friends and nowhere to go. Gonna hold on to it till that eagle grins, because nobody knows you. Then you're down and mine. Nobody knows you. When you're down. When you get back on your feet again, everybody's gonna be your long lost friend. It's mighty strange without any doubt. Nobody knows you when you're down and out. Nobody knows you when you're down. Down and line.
kerültek ide egy Mezei Mária emlékműsorra? Az az igazság, hogy az Emma ebben a Mezei Mária művészeti iskolába tanul, vagy tanult, ezt nem tudom pontosan. Én még jelenleg is járok a Lukács Laci bácsihoz gitározni, meg mindenféle zenei dolgot tanulni, de egyébként azért mindenkinek van ezzel kapcsolata, mert mi alsóban, a Széchenyiben, drámaórákon már megismerkedhetünk magával az intézménnyel, meg... Igen, a Bezecki Erzsébet művészeti osztályába jártunk, úgyhogy azóta igazából ez a négyes mag, ez még most is egy osztályba jár, és onnan jön ez a művészeti érdeklődés, meg ennek a motiváltsága. A múltatokról mit lehet mondani? Fú, hát megfordultunk egy-két helyen, egyszer a Drága Örökösök forgatásán volt egy ilyen félig statiszta szerepünk, egyszer a Családbarátban is sikerült eljutnunk. Mint zenekar? Mint zenekar, mint civil emberek, mint művészek. Nem tudom, hogy melyik szót használjam. Örülök, hogy ilyen jó kedvetek van, de ilyen jó kedvű zenével is készültetek ma? Igen, ezen úgy, hogy nem jellemzi a zenekart, amit most itt elmondtunk. Igen, azt kell, hogy mondjam, hogy minden koncertben van egy kis küzdelem, vannak nehézségek a felkészülés során, de azt gondolom, hogy egy alapvetően jó vidám hozzáállással áthidaljuk ezeket a problémákat. Ugye az Ádám mondta, hogy mindegyik küzdelem, én egyenesen azt a szót használnám minden koncertünkre, hogy egy harc az elemek ellen. És még az is igaz a zenekarunkra, hogy mindig megfordulnak nálunk vendégek, szóval a felállás az mindig változó, mindig kiegészülünk valakivel. Most is egy híresebb népdalénekes művésszel dolgozunk együtt, vagyis hát amatőr szinten űzi, de szinte profi szinten a népdaléneklést, Nagy Borbála. És még azt szeretném hozzáfűzni az interjúhoz, hogy nekünk azért nagyon sokat segít a Feszkó levezetésben, hogy tejet szoktunk inni a koncertek előtt. Hogyan készültetek a mai előadásra? Igyekeztünk próbálni, illetve lassan 8 éve együtt játszik a zenekar, úgyhogy némi rutinunk is talán van. De hogy őszinte legyek, most mindannyian az érettségi évében vagyunk, és elég nehéz időt szakítani de próbálásokra. Egyébként az a szerencsénk, hogy az iskolában megkaptuk azt a lehetőséget, hogy ugye minden héten van ilyen művészeti óránk, és azt mi tölthetjük azzal, hogy zenekarozunk, és ez nagyon jó lehetőség. Igen, és nagyon hálásak vagyunk emiatt egyébként az énektanárunknak, hogy ő ezt biztosítja számunkra, mert ez nagyon sokat számít, és úgy gondolom, hogy egyedülálló, hogy erre van lehetőség, ennyire differenciált az oktatás